így legalább a kameracsapdák el tudják csípni. Az erdő szelleme fogadjon el. Jó reggelt! Üdv mindenkinek a kamerákkal behálózott digitális korban. Sokan közületek már hozzászoktak ahhoz, hogy minden lépésüket látják, figyelik. Én viszont még nem tértem napirendre a dolog felett. Varga Livius vagyok, muzsikus és természetbúvár. Az a fajta, aki érzi, ha figyelik, és aki visszafigyel. A budai vár alatt tudok egy kis boltot, ahol mindenféle kamerát lehet venni. Elhatároztam, hogy beugrom, mert mondom, hogy megérzem, ha figyelnek. Szóval gondoltam, én most beszerzek magamnak pár ilyen kamerát. De jó. Ha ő lenne az első, akkor szeretnék vadkamerákat. Tehát éjszaka, nappal és mozgásra érzékeny. Az kell. Tökéletes. És az. Az mibe kerül? Megveszek minden kis kütyüt. Beleértve a plafonról engem stírolő biztonsági kamerát is. Tudom, túlzásnak tűnik, de nekem nagyobb szükségem lesz rá. Újdonsült vadkamerámat most pedig felavatom, hogy hogyan kerül a kutyaszőr a nappaliba. A méret ne tévesszem meg senkit. A kis kamerák nagyon is sokat tudnak. Bekapcs, és mehet a menet. A kis kamerák abban is nagyok, hogy teljesen csendben mennek. Semmi kazetta, semmi surrogás, néma csöndben figyelnek. Mint valami indián őrszem. Gyanakodtam, hogy kedves házőrzőm ébersége cseppet alábbhagy éjjelente. Tessék, itt a bizonyíték. Meg is vannak az első felvételek. Oké, akkor jöhet az első éles bevetés. Őrmező, lakótelep. Tiziano barátomhoz beköltöztek a vércsék. A hírek szerint egy vörös vércse pár költözött a 10-re. Pompás helynek tűnik kis kamera felszerelésére. Na, mit mondtam? Mindenhol figyelnek, de most én is. Csak hogy én nem embereket akarok megfigyelni, hanem vadállatokat. És erre a 10. emelet éppen megfelel. A 10. gyermekkorok bátorság próbáinak egy helyszíne. Hé, Tiziano, hadd lábaszta a vörös vércse. Itt lakik a konyhában. Itt lakik a konyhában. Pontosabban szólva laknak, mert egy egész vércse családról van szó. 5 fióka épp itthon, a szülők gondolom munkában. Na, kedves vércsék, mostantól valóságos show-szereplők lesztek. Madár megfigyelés éjjel-nappal. Én még nem mentem ki a városba, de a vércsék bejöttek a városba. IP kamera tesztelés. Élő közvetítés, indul! Aprócska kamerám cseppet sem zavarja a család édélt. Az egyik szülő már is hazatért a vadászatból. A fiókák izgatottan fogadják a zsákmányt. Én meg távolról figyelem az eseményeket. Furcsa érzés. Csak egy gombnyomás és tessék, mintha ott ülnék mellettük. Etetés után csendes pihenő. A szülők végre szusszanhatnak egyet. De utána pörög tovább a verkli. Vadászat, etetés, és így megy ez egészen a fiókák kirepüléséig. Napnyugtával sincs vége a közvetítésnek. A kamera éjjellátó módba vált, és mostantól fekete-fehérben továbbítja a képet.
Az első szabadba kihelyezett kamerám pompásan működik. Ideje kint a vadonban is tenni egy próbát. Célom a Duna ártér. Budapest közvetlen szomszédságába, a Szentendrei sziget mellé igyekszem. Na, ez a hódok birodalma. Próbálok halkan lépdelni, de tudom, hogy nem maradok észrevétlen. Éppen ezért vannak nálam a kis kamerák. Ők tudnak csak igazán észrevétlenül figyelni. Kezdek beleragadni az iszapba. Ez aztán az igazi ártéri környék. Ahogy kijön az ember a városból, lassan megszokja, hogy nem a betonsávokat követi, hanem más élőlények nyomai. Ez itt a disznósztráda. A vaddisznósztráda. Itt a rágásnyom. Szinte még a hód lehellete is rajta van, annyira friss. Na, ilyet nem csinál senki más, csak is a sárgafogú hód. Na, menjünk tovább a rágásnyomok mentén. Itt mászik le a hód. Na, itt a hódnyom. Ez kérem összetéveszthetetlen. Megvan az igazi lábnyom. Meg is mutatom, ez gyönyörű. Ő az, kérem. Ő a hódnyoma. Még az is lehet, hogy maiak. Mert hogy tegnap máshol állt a víz, sok jel mutat arra, hogy ezt most taposták ide. Egy kis vizuális tréfa. Szóval itt vannak, gyakorlatilag itt vannak. Itt kell a kamerát hagyni. 2 hét alatt kifaggatjuk a környéket hódügyben. És itt nem messze pedig hallok valami autópályát. Szóval a városból épp csak kijöttem, és itt a hódok nyoma, kezdem élvezni ezt a kameráskodást. De az alacsony vízállás nem csak a hód lábnyomait hagyta szem előtt, hanem a várat is. Hú, mekkora. Na, ez nem mindegy. Jó emberek, ide figyeljenek. Ez a hódvár. Látszik, hogy ezt nem a víz hordta össze. Sikerült idehozni egy kis hungarocert is. Nézd már, a kis hód, hogy beszigetelte a várát. Éjszaka is működik. Magától bekapcsol a mozgásra, 1 percet vesz, ha további mozgás van, tovább veszi, rengeteg tárhely. Éljen a 21. század. Na, 2 hétre itt hagyom, aztán jövünk. A kamerát minél közelebb helyezem a hódvár bejáratához. Hát, ha így el tudom csípni, ahogy munkába megy ő nagysága. Látsz? Látsz. Hát ez nem az a kimondott hód. Rágcsálónak rágcsáló, de én valami másra lesek. Ez az. Na, ez mindjárt más. Egy kifejlett európai hód. Semmi kétség, beindult az éjszakai műszak. Vastag bundájának és zsírtartalékainak köszönhetően a hód egyáltalán nem fázik a hideg vízben. Jön, megy, teszi a dolgát. Óránként 4-5-ször fordul. Hordja be a várba az iszapos növénycsomókat. Biztos felújítja a fürdőszobát, vagy ilyesmi. Hoppá, ha jól látom, kiszúrta a kamerát. Ajaj, közelednek a nagy sárga fogak. Adás vége! Aki a tenyérnél egyen bonyolultabb hangszert használ, annak szoktam adni. A vörösvércse és a hódkamera sok furfangra megtanított. Úgy érzem, kezdek belejönni a dologba. Itt az ideje, hogy kis kameráimmal együtt felkerekedjek, és odakint az igazi vadonban is próbára tegyem a felszerelésemet. Na és persze magamat is. A vonat egész éjszaka vitt kelet felé, hogy hajnalban már a magas hegyek látványára ébredjek. Az ott a távolban a Hargita. Norbi cimborám már ott tipródik a peronon. Szerencsére a Hargita Express pontosan érkezik. Érkezés vagy indulás? Inkább az utóbbi. Norbi ugyanis nem sokat lacafacázik. Reggel 7 van, de az öreg Lada mármint a mágnes szívbe engem a hegyekbe. Ellenállni neki lehetetlen. Ez bizony nem Budapest, nem valami peremkerületi erdő. Ez egy egészen más vidék. Ez itt maga a vadon.
A Hargita, vagy hagyományos nevén a héthavas, a keleti Kárpátokban található. Fenyvesek és bükkösök váltogatják itt egymást. Az esőáztatta lejtőkön rengeteg a vízfolyás, a hegyi patak. Igazi mesevilág. Ábrándozásomból Norbi beszólása húz vissza a valóságba. De ilyen ruhával jöttél terepre? Ja, hát nem a terepre, van nálam másik. Ezt cserkelni egy kicsit kényelmet. Hát szerintem öltözz át, mire odaérünk. Na, ennyit az utcai viseletről. Ahhoz, amire most készülünk, valóban más szerelésre lesz szükségem. Első a szag. Öblítő nélkül kimosva, hogyan kérted. Munkára, harcra kész, de leginkább medvelesre. Vörösvércsétől a barna medvéig, kis kamerákkal nagy vadakra. Kicsit nagy ugrás, nem tagadom, de aki mer, az nyer. A Hargita ősidőktől fogva medvebirodalom. Az itt élő emberek pedig megtanulták a módját, hogyan kell együtt élni a medvékkel. Norbi barátom is közéjük tartozik. Ezért jöttem hozzá. Norbi bevezet engem a medvék birodalmába, és segítségével teljesülni fog az álom. Jaj, az első lépések az erdőben. Ez is eljött újra. Jó erős ez a kaptató. Bezsalunk a málnázba. Na most az a helyzet, hogy tényleg bevisznek a málnásba. A rengeteg egyre sűrűbb, a fák egyre nagyobbak, én meg egyre kisebb vagyok. Tudod, hogy ott vagyunk? Itt vagyunk. Igen. Látod a medveüreget? Ez valami tesztkérdés lesz. Aha, ott a gyökérnél. Hát elég jól van átszázva. Simán nem veszem észre. Reméljük lakatlan. Innen jött ki 3 bocsa. Ez ilyen sovány medve volt? Ez egy jó darab medve. Kéne egy fejlámpa. Hova tettem? Tettem. Hát most csak ilyen tekerősöm van. Kurblis? Hát most kurblis, ja néha kurbliz rá. Gyönyörű sudárfenyő, és 2 gyökér, 2 fő gyökér között, a fenyő alatt tulajdonképpen. Igen. A lábai között, ha úgy tetszik. Hadd nézzes körül. És ezt ilyenkor kikaparja magának, vagy igen. Itt találja ki? Igen. Szélesíti, ugye? Igen. Azért azt nem nagyon bírom ki, hogy ide nem ásszak be. Megfogod a kamerát? Persze. Meg kell tappani, én se látom jól, hogy De meghol. tudod, hogy férsz be? Nem én. Akár csak az anyamedve. Na, akkor mutasd meg, hogy ment be az anyamedve, majd követlek. Ketten beférünk. Hát ha egy anyamedve meg 3 bocs befért, akkor mi is beférünk. Na hát akkor megmutatom, hogy ment be az anyamedve. Elfordított a medencéjét. Aha. Egy csípőtwiszt. És úgy. Na most levettem a módszert. Beférek én is, nem? Persze. Mert ezt nem hagyhatom ki. Beadom a kamerát. Oké. Ez hihetetlen, pedig hát nyilván az ő medencéje 5-ször. Azért ez nem semmi. Aha. Kérem, benn vagyunk az üregben. Ott a fa. Ez csak a kezem nyúlik ki most. Csak a kezem nyúlt ki. És mi itt vagyunk benn. 2. És elférne még egy ember tulajdonképpen. Mi van itt? Így csinált magának helyet, hogy lerágta. Aha, ez itt belógott, Igen. beásott és lerágta. Igen. Úgyhogy ezek itt medvefognyomok, akárki akármit mond. Szóval azt mondod, hogy te innen láttad a medvét, amikor elnézett balra, ő téged látott. És elnéz balra. 100 métert se jöttünk a medve üregétől, és már is műút. Na persze nem tudjuk, hogy hol járunk. Most ezt le is csukom. Hogy pontosan hol van a medvebarlang, azt nem árulhatom el. Túlságosan nagy veszélynek tennénk ki a medvemamát. Így is elég sok baja van Európa legnagyobb ragadozójának. Minek tetézni? Szerencsére a környékbeli falvak lakói hozzászoktak a vadvilág közelségéhez. Úgy élnek, ahogy errefelé évszázadok óta. Ugyanazt az utat használják. Nem esnek pánikba arra a gondolatra, hogy az erdő nagy vadakat rejt. A vadállatok pedig cserében pontosan tudják, kinek mikor van elsőbsége.
tetszik a feleségem vőröngye. Mézes kalácsház a természet ölén. Mostantól ez lesz a főhadiszállásunk. Innen fogjuk bebarangolni a környéket, amit Norbi persze úgy ismer, mint a tenyerét. Alig várom, hogy végre kirakhassam a kameráimat. De előtte még meg kell ismerkedjek Norbi főasszisztensével. És ő? Lepcsi. Ő a nyomkereső. A mi nyomkeresőnk. Segítesz nekünk? Nyomokat keresni? Lassan alkanyodik, de a napnak még közel sincs vége. Norbi és Lepcsi bevisz minket a sűrűbe, és kezdetét veszi a nyomkeresés. Magamban azt remélem, hogy nem botlunk mindjárt valami nagyba. De 150 métert sem jöttünk, amikor azt hallom... Itt egy jókora medvenyom. Tényleg. Látod? Itt vannak az új lenyomatai. Enyhén látszanak a körmök, meg a talp. Ha megnézed, ez a hosszabbik talpéle a hátsó lábának, szóval ez egy bal hátsó lábnyom. Jó, hogy nyomkeresővel vagyok. Ez egy jókora medvé, ő Balú. Ő Balú. Igen. Talán neve is van. Hát, mindenkinek. Mindenkinek. Akkor tényleg nem egy ritka vendég erre. Balú nem az egyetlen medve a környéken. És a medvéken kívül élnek itt más nagyvadak is. Norbi viselkedése is megváltozik. Halkabban beszél, óvatosabban mozog. Ez azért nagy dolog, amikor ennyire közelbe jön az élmény. Legalábbis én nagyon remélem, hogy ma este elkapunk egy-két táplálkozó medvét. Most már egy kicsit azért bennem van a nagy izgalom egy kicsit. Felérünk egy gerincre, ahol rendszerint vakarózni szoktak a nagyvadak. Kis idő után Norbi meg is találja azt, amit keresett. Láttál? Igen, medveszőr. Ez még a nyári szőrem elég rövid. Ez fantasztikus, hogy egy napon belül itt járt a medve. Nem valami antik nyom. Itt a szőre, itt a lábnyoma. Hol javaslod a kamera kitételt? Én azt mondanám, hogy tegyük fel arra a fára elég közel. Arra. Na jó, akkor én kipakolok. Közben megy a csali szórás. Az a lényege, hogy akkor most megetessük őket? Egészen megetetni úgysem fogjuk tudni, de legalább helyben tartjuk, hogy ne legyen annyi mezőgazdasági kár, annyi konfliktus az emberekkel, hogy... Aha, na én közben előveszem a mozgásérzékelő kamerámat, ami ugye bekapcsol, amikor megjelenik a medve, vagy hát bármilyen más állat. Éjszakai kamera is. Figyelj, mostál már kezed? Mostam kezet. Ez üzemi Szappanna? konyha. Persze, hogy szappanna. Hát akkor mossál kezet a patakba, mert a szappannak szagja. Mármint illata. Ja. Szabad megérni. Ó, tényleg. Lehet, hogy ezért nem fogok én soha medvét, mert tele van a szagommal. Hát, nem szereti az ember szagot. Fog meg, létszik. Hát adok egy kesztyűt neked. Aha. Én ezt szoktam használni. Te miért nem veszek kesztyűt? Azért, mert az én szagomat megszokták. Mit teszem én nekik a táplálékot, ezért megszokták az én szagomat is. Alig láttam munkához, már is majdnem hatalmasat hibáztam. Ennyi mindenre kell figyelni. Ugye azt tudjuk, hogy a szárazföldi állatok közül az egyik legjobb szaglású, hanem a legjobb szaglású a medve. Látni gyengén lát, hallani jól hall, a szaglása pedig pazar. Valamiért azt érzem, hogy most végre sikerül. De egyszeriben furcsa hangok ütik meg a fülemet. Uráli bagyok, tudom meg Norbitól. Errefelé gyakorinak számítanak. Vissza a munkához. A kameracsapda készen áll. Olyan kevés a fény, hogy egyből éjszakai módba kapcsolt. De jó ég, már ilyen késő van. Jó lesz szedelőzködni. Nem szeretném, ha itt érne minket az este. Szerencsére Norbi is így gondolja, és elindulunk vissza a ház felé. Úgy félúton lehetünk, amikor valami elég egyértelmű nyomba botlunk. Még nekem is szemet és orrot szúr. Igen, jól látják. Ez bizony az. Ez most már a nagy 3-as nyom. Megvolt a lábnyomunk, megvolt a szőr, és itt az ürülék. Lassan a tarkómon érzem
a lehelletét. Kásás vackort evett. Kásás vackort evett? Kásás vackort. Az a vadkürte itteni neve. Vackor. Ceplaszagú van. Hadszagolja meg? Aha. Igen, erjed. Egy kis vadalma is van. Ez gyenge évre utal, táplálékszinten. Ezt honnan tudod? Hát, nem igazán szeretik ők a vadalmát. Nagyon rá kell fanyalodjanak a táplálékra, hogy vadalmát is egyenek. Aha. Nincsen áfanya, leszették. Nincsen szeder, leszették. Nincsen málna, ugyancsak gombák. Hasonlóképpen sokféle gyümölcs nem termet meg. Hát gyakorlatilag az emberek kirabolják akkor a medve éléstárát. Igen. Nem csodálkozhatunk, hogy bekopogott hon nálunk. Ja. Micsoda végszó? Lenne, ha nem lenne még egy feladatunk. Miközben most már tényleg nyakunkon az éjszaka. Visszaérünk a házhoz lassan. Valahol itt kéne kitenni a közvetítő egységet. Ez nem kameracsapda, hanem egy folyamatos közvetítés. Ezt kéne ráirányítani a jellemző helyre, ahol járnak. Ez a másik, ezt pedig létszi valahol fölülre helyezzük el, hogy lássa a házat. És akkor mi élőben tudjuk nézni ennek a kamerának az adását. Közben meg már itt recseg az erdő. Nagyon nem akarok belefutni. Mackóba. Most tényleg félek egy kicsit. Igen. Ez így jól áll? Jó lesz. Természetesen ez nem világít, ez csak az éjszakai kamerámban látszik, mert ez infrafény, amit vett ez a kamera. Most már menjünk, nehogy megveregesse a vállunkat. Ja. Én már ezeken a poénokon nem tudok röhögni. Nehogy megveregesse a vállunkat. És itt a kapu. Alig hiszem el, hogy sikerült. Amikor bezárul mögöttünk, úgy érzem, hatalmas súlyok gördülnek le a vállamról. Sikerült több kamerát is kitennünk, és egyben vagyunk. Megkönnyebbülök, na. Ott van. Édes otthon. Elég furcsa elektromosság nélkül. Hozod, Léci? Hogy is mondtad, fölmegyünk a... Csúcslúgba. Fölmegyünk a csúcslukba, ami a manzárt ablak. Hogy egy kicsit németesek legyünk. Most elcsípjük az élőjelet, ami jön, reméljük látunk medvét, borzot, mi egyebet. Na, csatlakoztatva, és megvan a jelünk. Kedves Norbi, mutasd meg nekünk az élő medveképet. Amint meglepődnék, ha egyből medve lenne, mert most még azért hallotta itt a sertepertélésünket, és mostantól élőképünk van. Mit szólnál egy jó vacsorához? Fú, ideje. Tegyünk, ígyunk, jól mulassunk, megvan már a képünk. Erdőt egészséget. Erdőt egészségen. Világéletemben arról álmodtam, hogy egyszer medvét fogok filmezni. A remény, hogy élőben nézhetem az erdélyi mackó csatangolását. Egy ideig ébren tart, de az egész napos barangolás, a kiadós vacsora és a lélekmelengető csak megteszi a hatását. Hát, tagadás, lankad az éberség. Különös álom ragad magával. A sűrű éjszakából egy hatalmas medve körvonalai bontakoznak ki. Mit egy, két medve körvonalai, aztán körös körül farkasok, egy egész falka. Persze, ehhez még egy kicsit sokat kell dolgozni. Olyan nincs, hogy valami így elsőre pékpalk összejön. Türelem, mackót terem. Mint azt a következő részből meglátjátok, az idő nekem dolgozik.